Kertész Róbert vagyok, régész. 1989. szeptember 1-e óta dolgozom a Szalonoki Dalmanics János Múzeumban. Kezdetben a kőkorkutatásával foglalkoztam, a mezolitikum időszakának a feltárását végeztem a Jászságban. Sikerült feltárni egy kb. 10 éves kunyhót. Feltártunk 2007-ben egy nagyon izgalmas mamut leletet, szintén a Jászságban, Jász Felsőszentgyörgyön, ami 16-18 ezer éves. Tehát a kőkori kutatásaimnak azt mondom, hogy ezek a legfontosabb eredményei. 2003-tól foglalkozom Szolnok középkorával és korújkorával. Részt vettem a szolnoki törökkori tiszait kutatásában és ennek a feltárásában, azonosításában is. Ezen kívül szolnoki középkori templomok kutatásával is foglalkozom, és a törökkori építészetével Szolnoknak. Jelenleg a várban végzek régészeti föltárást. Lényegében minden egyes munkafázisban részt veszek, ami az ásatáson zajlik. Nem idegen tőlem a lapátolás sem, az ásás sem, hiszen ez része a munkámnak. De nyilván nem ez az elsődleges feladatom, hanem a dokumentációnak a vezetését csinálom. Illetőleg irányítom a munkálatokat, hogy mikor mit kell és kinek elvégezni. Ez egy összetett munka, nyilván van itt gépi humuszolástól kezdődően a kézi feltáráson át nagyon sokrétű munka, gyakorlatilag a geodéziai felmérésig, és ebben mindegyben benne vagyok, nyilván szeretném ezt átlátni, átfogni, és hogy a lehető legtöbbet tudjuk kihozni ezekből a munkákból. Itt a várkület fejlesztési programjához kapcsolódóan épületeket fognak emelni, és az épületek helyét kutatjuk most meg, mintegy 1160 négyzetméter területen, és ennek a feltárása zajlik most. Most meg a 18-19-20. Századi emlékeknek a maradványait azonosítjuk és tárjuk fel, és szépen haladunk lefelé. Ezt követően a törökkori, illetőleg a király végvárhoz kapcsolódó építkezéseket, és reményeink szerint az Árpád-kori szónok kutatását fogjuk elvégezni. Lassan 30 éve nem tudtam még megunni ezt a munkát, és a kíváncsiságom sem csökkent. Fantasztikus elődeim voltak itt a Szolnoki Múzeumban, kiváló tanáraim, akik oktattak, és megszerettem ezt a hivatást, és nem tudom elképzelni az életemet nem régészként. Minden napon más. A kutatás, az íróasztali munkát is szeretem, az írást, a cikkírást is, és nyilván a terep részét is a régészetnek. Egy olyan egységet ad ez az egész az életemnek, egy olyan egyensúlyt, ami nélkül azt hiszem, hogy létezni sem tudnék.